Üdvözlöm Önöket webáruházunkban! Szeretnék Önöknek bemutatni egy asztali DVR rögzítőt, ami 4 csatornás. Tartozékai: egy darab USB egér, egy darab táp, egy darab távcsatlakozó, és egy darab távvezérlő, távirányító. A készülék az H264 szabványnak megfelelő, PTZ vezérléssel, automata mozgásérzékeléssel, internetes távoli eléréssel, 2 darab USB csatlakozással, audio bemenettel, hagyományos BNC csatlakozós videókimenettel, számítógép monitor kimenettel, valamint riasztási jelki és bemenettel, valamint a PTZ vezérléshez, a PTZ vezérelt kamerákhoz elengedhetetlen RS 485-ös kimenettel rendelkezik. A memória kapacitása a készüléknek leírása alapján korlátlan, hogy bármilyen nagy Winchester lehelyezhető. Köszönöm figyelmüket!